csúszi termékek. Arcade Champions. Pólók, pulóverek, bögrék és még sok minden más. Link a leírásban. Na sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit egy újabb rosztázós videóban, ami nem akármilyen lesz. Hiszen fényderült az összes gadgetre, ami a játékba fog érkezni minden egyes karakternek, hogy milyen kis kütyüje lesz. Úgyhogy ha szeretnétek tudni, hogy melyiknek milyen lesz, akkor tartsatok velem ebben a videóban, hiszen most ebben a videóban az összes karaktert leleplezzük, hogy milyen gadgetet fog kapni, és mit fog pontosan tudni. Így van, videóval együtt. És igen, ezek hivatalos információk, úgyhogy ezt 100%-ig fixnek vehetitek. 8-bit gadget képessége az, hogy azonnal oda teleportál a damage boosteréhez, avagy a podjához, ami akkor meg is semmisül abban a pillanatban, ahogy a teleportáció megtörténik. Báli képessége pedig az, hogy egy ragadós kis tócsát fog hagyni maga körül, ami lelassítja az ellenfeleket, akik ugye megérintik vagy belelépnek ebbe a tócsába. B képessége pedig az, hogy ledob egy mézes bödönt, aminek hogyha közelébe kerülnek az ellenfelek, akkor lelassulnak. Bibi képessége pedig az, hogy 600 HP-t tölt fel 4 másodpercen keresztül, másodpercenként, ami azt jelenti, hogy akár 2400 HP-t is feltölthet ez idő alatt. Bó képessége pedig az, hogy ledob egy totemet, ami az ő és a társainak a szuperjét tölti folyamatosan felfele, ugye egy ilyen kisebb-kis területen belül, hogyha benne tartózkodnak a társak, vagy pedig ő. Brock képessége pedig az, hogy földbe lő egyet, amivel ugye magasba tud repülni, és ezzel ugye előrébb is tud jutni. Egyúttal ezzel a lövéssel 500-as sebzést is visz be az ellenfelek számára, akik ott a területen belül tartózkodnak. Bull képessége pedig az, hogy azonnal gyógyul 1500 HP-val. Kár képessége pedig az, hogy maga után hagy ilyen forró kövekből álló nyomot, amiben hogyha az ellenfelek belemennek, akkor 300 per másodperces sebzést kapnak be. Kolt képessége pedig az, hogy azonnal betölt két ammót a revolverjébe. Crow képessége pedig az, hogy kap egy pajzsot, ami 60%-kal csökkenti a sebzéseket, amit esetleg bekapna 3 másodpercen keresztül. Daryl képessége pedig az, hogy elkezd pörögni és folyamatosan lövöldözik minden irányba. Dynamite képessége hasonló Daryléhez, ugyanis ő is elkezd pörögni, mindenfele dinamitokat dobál ki, ami 700-as sebzéseket visz be, hogyha eltalál valakit, per dinamit természetesen. El Primo képessége pedig az, hogy egy bizonyos távolságon belül a legközelebbi ellenfelet megragadja és saját maga háta mögé dobja. Ez képessége pedig az, hogy egy bizonyos tartományon belül minden ellenfelet hátradob és egyúttal 500-as sebzést is bevisz mindegyik számára. Yeah.
Frank képessége pedig az, hogyha esetleg őt lesztánolnák, vagy lelassítanák, vagy bármilyen CC-vel érnék őt, akkor ezt meg tudja szüntetni. Tehát például, hogyha valaki őt lekábítja, akkor ha használja a gadgetet, azonnal ki tud belőle jönni. Jin képessége pedig hasonló MZ-hez, ugyanis hátra löki az ellenfeleket egy bizonyos tartományon belül, és Jin emellett pedig még 1000 HP-t fel is tölt magának. Jesse képessége pedig az, hogy maga a turretje körül egy kisebb kis hullámot indít el körkörösen, amivel lelassítja az összes ellenfelet, ami ezen belül tartózkodik. Leon képessége pedig az, hogy létrehoz egy másolatot magáról, amivel összezavarja az ellenfeleket. Max képessége pedig az, hogy egy kicsit előrébb ugrik, és addig teljesen immunis minden sebzésre. Mortis képessége pedig az, hogy megpörgeti az ásóját, és hogyha ellenfelek tartózkodnak azon a kis tartományon belül, akkor 1300-as sebzéssel sújt le rájuk. Mr. P képessége pedig az, hogy a kisebb kis robotkája, ami kijön ugye a podjából, azt, amik aktuálisan kijött, annak a HP-ját megnöveli 1000 HP-val és a sebzését 150-nel. Nitta képessége pedig az, hogy megparancsolja a maciát arra, hogy a földbe döngölje az ökleit, és ezáltal az ellenfeleket körülötte mindet elkábítsa. Pam képessége pedig az, hogy arra utasítja a hílelő podját, hogy 1200 HP-t töltsön fel a társak számára és Pam számára, hogyha ugye hílelő pod területén belül tartózkodik. Penny képessége pedig az, hogy felrobbantja az ágyúját, ami lerombol minden akadályt körülötte, illetve sebzi az ellenfeleket 1500-as sebzéssel. Piper képessége pedig az, hogy kilő négy kisebb kis lövést magából a legközelebbi ellenfél felé, és minden egyes ilyen kis lövéssel 500-as sebzés visz be. Poco képessége az, hogy Poco és minden közelében lévő társ 500 HP-val regenerálódik 5 másodpercen keresztül, ahogy akár 2500 HP-t is feltölthet magának, illetve a társai számára, ha kellő távolságon belül tartózkodnak. Rico képessége pedig az, hogy mindenfele kilövel magából lövedékeket, ezzel sebezze az ellenfeleket. Rosa képessége pedig az, hogy azonnal a talajból növeszt egy nagyobb bush rendszert, amiben megbújhatnak a csapattársai és ő is. Sandy képessége pedig az, hogy elalszik 2 másodpercre, és ahogy fel kell, azonnal teljesen fel lesz töltődve az élete. Shelly képessége pedig az, hogy egy kicsi távolságon belül előre rohan. Spike képessége pedig az, hogy minden irányba kilövel magából tüskéket 3 alkalommal, és minden egyes tüskével 520-as sebzést okoz az ellenfelek számára. Tara képessége pedig az, hogy 5 másodpercen keresztül Tara és a csapattársa is mindenkit látnak a pályán, még akkor is, hogyha buszban tartózkodnak. 5 másodpercig tartó VH. Tick képessége pedig az, hogy egy kisebb távolságon belül előre rohan és maga mögött hagy egy aknát.
És srácok, ennyi is lett volna az összes gadget, írjátok meg komment szekcióban, hogy melyik tetszik nektek a legjobban, és hogy szeretnétek esetleg egy olyan videót látni, amiben elmondom a véleményemet, hogy melyik tetszik nekem nagyon, és melyik annyira nem igazán, vagy melyiket tartom gyengének, és melyiket a legerősebbnek, mert szerintem ti is láthattátok azt, hogy van egy-kettő olyan, ami nagyon kiemelkedő és brutálisan erős lehet, de erről ugye a Supercell is elmondta a véleményét, hogy a jövőben folyamatosan nörfölni, buffolni fogják ezeket a gadgeteket, hogy mindegyik kiegyensúlyozott legyen. Szóval, hogy bejönnek ezek a gadgetek, várható lesz az, hogy valamelyik nagyon erős lesz, és valamelyik pedig nagyon gyenge. Köszönöm szépen még egyszer a figyelmeteket, ha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy hatalmas lájkot és egy hatalmas feliratkozást, aztán a következőben találkozunk, legyetek addig is jók, sziasztok! Ön is szeretne ilyen vagány termékeket beszerezni, mint az Arcade Champions-ös póló? Már elérhető! Teljesen elérhető! Egyet fizet, egyet vihet akció, egérpad, póló, bögre, vagánybögre, és még plüssmaci is kapható! Wow! Arcade Champions-ös termékek csúszi.hu!